6 éve dolgozom a szépségiparban. Éreztem, hogy valami egész más, valami nagyon különleges dologgal szeretnék foglalkozni. Igazából fogalmam sem volt azelőtt, hogy létezik ilyen, hogy egy férfi női ruhát vesz föl, és nővé sminkeli magát. És egyik délután mondta az egyik kolléganőm, hogy gyere, mert jött hozzád valaki. Épp az ecseteimet tisztítottam. És megfordultam, és én ámultam és bámultam. Ilyet még életben nem láttam. Egy férfi sminkeletlenül megjelent előttem női ruhában, magas sarkú cipőben, hosszú pirosra lakkozott körmökkel. És a döbbenettől szólni nem tudtam. És ő azt szerette volna, hogy én sminkeljem ki. Azelőtt ilyet nem csináltam, ezért nem sminkeltem ki. Utána rá pár hétre történt egy hasonló eset, bejött szintén egy pasi nőként, ez tette nekem az íre a pontot, hogy lehet, hogy ez az a dolog, amivel nekem foglalkozni kéne, vagy ki kellene próbálni. Sokat gondolkodtam, hogy kin lehetne ezt megpróbálni. És mivel nem volt az ismeretségi körömben ilyen, ezért oda mentem a biztonsági örökhöz, és megkérdeztem tőlük, hogy esetleg mit szólnának, hogyha kisminkelném és átváltoztatnám őket. Sajnos senki nem vállalkozott, és akkor eldöntöttem, hogy hazamegyek, és akkor az interneten beírtam, hogy transvestita, és akkor nagyon sok mindent kidobott a gép, és így találtam rá két modellre. Írtam nekik levelet, hogy mit szólnának ehhez. Találkoztam velük, azóta is nagyon jó barátságban vagyok velük, és így indult ez az egész. Egész más egy férfit sminkelni, mint egy nőt. A legtöbbüknek nagyon markáns az arca. Vastag a szemöldöke, borostásak. Ezt mindet el kell tüntetni.
valaki hoz magával ruhát, mert éppen ragaszkodik a sajátjához, a saját hajához, de viszont arra is van lehetőség, igen, előzetes megbeszélés alapján, hogy mi az, amit ő szeretne, és akkor én azt beszerzem. És akkor megvalósítjuk az álmát. Van egy nemzetközi honlapom, a www.travismink.hu, és ezen én elérhető vagyok. Sok szeretettel köszöntöm Krizsán Anitát, hogyha... Nagy hosszú piros körmei voltak, nem tudtam szóhoz jutni. Aha. Hát én sem, amikor először láttalak, rövidítsünk egy picit. Nem. Ja. Mit? De jó mondom, nem? Jó. Akkor mi miért mi a gond? Miért tudtam el, kinéztél rám, mert Bandinak mutogatom. Én meg sem merek mozdulni.